Na sziasztok! Ma a tappancsnyírás fogom megmutatni nektek. Én ezt a két gépet használom hozzá. Jobban szeretem a nagyot, mert ez kevésbé sérti meg a kutyának a lábát szerintem. De mindenki döntse el, hogy neki melyik jön be. Kiszárítottuk, ugye megfürdettük a kutyát, tehát tiszta már a tappancsa. Ez azért fontos, hogy a nyírófej ne sérüljön meg a koszos szőrtől, tehát hogy minél tovább tartson nektek a nyírófejnek az éle. Jó, úgy emeljük meg a kutya lábát, hogy inkább hátrafele, tehát ne oldalra emeljétek, mert az az izületeinek nem jó. És minél közelebb az asztalhoz, hogy a kutyának ne legyen kellemetlen, hogy nagyon magasra emeled a lábát. Én úgy fogom meg a kutyának a lábát, hogy ezt a 3 ujjamat alá teszem, és ezt a 2 ujjamat használom arra, hogy megfelelően hozzáférjek. Tehát ezzel tudom szétfeszíteni a lábujjakat. Jó? Tehát akkor kezdjük el. Először a nagyját lenyírom, hogy lássam a lábnak a párnácskáit. És akkor ezzel az ujjammal elhúzom az első lábujjakat, és akkor már könnyebben hozzáférek a szőrszálakhoz. Erre kell vigyázni, hogy itt az első 2 lábujj között van egy hártya, tehát így ebből a szögből ne nyírjátok, hiszen akkor ezt megsértitek. És most ezzel az ujjammal tartom ezt a lábujját, és sokkal jobban hozzáférek, körbe tudom szépen nyírni. Na, így néz ki egy tappancsnyírás. Kész.